Az antidilúvium, magyarul özönvíz előtti kor, olyan kozmikus vagy vallási fogalom, amely a nagy vízözön, azaz a bibliai Noé-féle özönvíz, vagy más kultúrákban szereplő és nagy áradások előtti korszakot jelöli. A kifejezés a latin ante, előtt, és diluvium, áradás, özönvíz szavakból ered. Legismertebben a Biblia első könyvéből, Teremtés könyve, Genezis származik, amelyben ez az időszak Ádám teremtésétől Noé bárkájáig, illetve az özönvízig tart. Főbb jellemzők. Időbeli elhelyezkedés. Az antidilúvium a bibliai világkorszakok szerinti első, hármas periódus, amely magába foglalja az emberiség teremtését, a paradicsomi bűnbeesést, Káin és Ábel történetét, valamint a Noé-féle özönvíz előtti patriarchák hosszú életű generációit, például Ádám, Sét, Énosz, Matuzsálem mutatja be. Életkörülmények. A hagyomány szerint az özönvíz előtt az emberek jóval hosszabb ideig éltek, akár 900 évet vagy annál is többet. Ebben a korban került sor a nefilim, óriások vagy más mitikus lények megjelenésére is. Genezis 6.4. Szellemi és erkölcsi állapot. A bibliai leírás szerint az emberiség egyre nagyobb bűnbe és erkölcsi hanyatlásba süllyedt, melynek következtében Isten elhatározta az egész világ elárasztását és megtisztítását az özönvízzel. Patriarchák. Az antidilúviumi korszak fő alakjai az ősatyák, patriarchák, akik közül legismertebbek Ádám, Sét, Enosz, Énok és Matuzsálem voltak. Ez a családi vonal az emberiség újjaszületéséhez vezetett Noé korában. Kultúrtörténeti összefüggések, párhuzamok. Szümer és más ókori hagyományok. Az antidilúvium nem kizárólag a bibliai hagyományban jelenik meg. A szümer, babiloni, Eridu Genezis, Gilgamés eposz, görög Deukalion mítosz, valamint más mezopotámiai, indián, északi mítoszokban is fellelhető egy őskorszak, amelyet egy isteni nagy árvíz zár le és választ el a jelen korszaktól. Szimbolikus jelentés. Ezekben a mítoszokban gyakran megjelenik az aranykor fogalom, isteni, emberfeletti hosszú élet, viszonylagos bőség, majd fokozatos morális vagy spirituális hanyatlás, végül egy globális katasztrófa, mint választóvonal, és egyben lezárja a korszakot. Ősi tudás és civilizáció. Sok hagyomány szerint az özönvíz előtti időszakban jelentek meg a kultúrhéroszok, akik a vallási rítusokat, mezőgazdaságot, építészetet, írást és alapvető technikákat feltalálták, átadták az embereknek, például Szümer Apkallu, bibliai patriárkák. Történeti és tudományos nézőpont. Földtörténeti értelmezés. Az antediluvium fogalma a 18-19. században tudományos terminológiáként is elterjedt, eredetileg a földtörténet ősi ember előtti rétegeire értették. A tudomány fejlődésével azonban a geológia általánosan elvetette ezt a bibliai alapú korszakolást, de a kifejezés mint ősrégi vagy letűnt korszak továbbra is fennmaradt a közbeszédben. Összegzés. Az antediluvium az emberiség vagy a világ ősi, ártatlan, majd hanyatló állapotának mitikus kora. Az emberi civilizáció kezdeteit, majd morális vagy szellemi hanyatlását ábrázolja. Ez az időszak végül egy nagy vízözönben ér véget, amely minden kultúrában a megújulás, megtisztulás és újrakezdés szimbóluma. Értelmezés antediluvium. Óvatosan elénk tárja, hogy az élettel teli földet egy kataklizma érte, és a túlélők újrakezdték. Sőt, megváltozott a biológiájuk az újrakezdőknek, a mai emberiségnek. Tehát új élet burjánzott el a bolygón, és eltörölve a régit, amit már elfelejtettünk. Feltéve persze, hogy az előző emberiség a szó szoros értelemben emberiség, vagy egy másik faj volt. A Homo sapiensnek sok faja van, amit régészetileg igazoltak. Tehát az emberi faj előtt lévő homoidák közül bármelyik lehet. És ezzel már a hosszú életet, a magas fizikumot és abszolút egészséget meg is tudtuk magyarázni. Egy másik faj miért ne hozhatott volna létre civilizációt? És miért kellett volna megállnia a gyűjtögető szinten? Bőven fejlődhetett ki magasabb civilizációs szintre. Ideje volt bőven.
26 000 év nagyon sokra elegendő, de akár egy cikluson belül, vagyis 26 000 éven belül, egymás után vagy részlegesen átfedve, két faj is fejlődhetett akkora szintre, hogy civilizációt építsen ki, és ma már csak egy részleges csontdarabot találunk a csontvázaikból, amiből következtetünk nemhogy az kinézetükre, de még a fejeltségükre is, ami enyhén szólva is elég nagy arrogancia. Már most is egyre jobban hajaznak a tusosok, hogy az emberi faj a mostani ciklusban a ciklus első felén nagyon magas szintre fejlődött ki, és egy háború után visszaesett a kőkori szintre. Majd a kőkori szintről újra elkezdett fejlődni a mostani szintre, és ezt a mutatványt mindössze 26 000 év alatt megtette. Mint rendszeres hallgatók tudjátok, érzékelitek, hogy a korszak végén vagyunk, és nem sokára le is zárul ez a korszak. Magát a fogalmat is óvatosan pedzegeti a média, szép köntösbe csomagolva. Persze, a kapott információt csak akkor tudja értelmezni a hallgató, ha van háttértudása. Akit csak a szórakozás érdekel, az ebben az esetben csak szavakat hall, és nem tudja a narratívát értelmezni. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!